Bioport felfedező, diszkokat ropogtatva. A mostani bioport felfedezést egy csehországi benzinkútnál tettem, mikor kollégám fölhívta a figyelmet egy különlegességre, ami nanáhogy érdekelt. Ártatlan próbának gondoltam, amikor úgy döntöttem, megosszam itt is az élményt, de ahogy utána olvastam a témának, ledöbbentem. Rovarevés, ami régen különbségnek számított, egyfajta furcsaságnak, amivel Nyugat-Európában, illetve Amerikában fölvágnak, bulvársajtóban, illetve tudományos műsorok színeseiben tűntek föl ezek a fogadások, ahol főleg sznobokat, illetve mert hogy csak érdeklődőket megkínáltak mindenféle rovarokból készült ingyenségekkel. Minden csodálkoztunk, hogy mik vannak a világon, de különösebben nem hatott meg minket. Hogy most utána olvastam a témának, rájöttem, hogy számos konteó virágzott fel ezzel kapcsolatban, sőt még az identitáspolitika is zászlajára tűzte a témát a hagyományos értékek védelmében, ami nem sok jót jelent. Lássuk is, miről van szó. Brüsszel egyre több rovarfaj esetében ad engedélyt az étkezési célú forgalmazásra. A magyar emberek nem akarnak rovarokat enni, és sem élelmiszer, sem pedig fehérje hiánytól nem kell tartani sem az országban, sem az egész Európai Unióban. Nem szorulunk rá a kukacevésre. Ezt nem hagyhatjuk. Magyarország nemzeti hatáskörben lép és megvédi kultúráját, gasztronómiáját, a magyar családokat és a magyar gazdákat. Tehát te szerint a rovarevés a globalista mélyállamisták összeesküvése a szuverén nemzeti kultúrák aláásására. Mint hogyha a Coca-Cola vagy a Facebook nem lenne ennél sokkal hatásosabb. Ráadásul mindenféle rovarok feltűnnek a közbeszédben, és nem kifejezetten pozitív kicsengéssel. Senki sem mondja, hogy fogjunk össze, mint a hangyák, vagy legyünk olyan szorgalmasak, mint a méhek, vagy olyan életre valóak, mint a paloskák. A másik oldal is zászlójára tűzte a rovarokat, elnézést a képzavarért, mint ami kiutat jelentene a haszon állattartás okozta a környezeti válságból. Nyilván ez a harciasság is kontraproduktív, mint minden hasonló szarság, amiből identitás kérdést csinálnak. Először is a rovarevés nem az ördögtől való. A rovarok, ami legalább 1 millió fajt jelent, de lehet ez akár 3 millió is, hiszen lehet, hogy egy csomót még föl se fedeztünk. Ezzel messze a legnagyobb fajszámú csoport az állatvilágon belül. Ez a teljes állati tömeg, vagyis biomassa kb. 25%-a. Csak hogy arányosan tudjuk, a haszonállatok az kb. 4%-ot jelent. Tehát ez hatalmas nagy tömeg, akár étkezési célra is lehet gondolni, hogyha valaki nek elszabad a fantáziája. Ez nem kell nagy fantázia, hiszen az emberek erődei ették a rovarokat, és most nem több millió évre kell visszatekinteni, hanem csak pár tízezerre vagy csak pár ezer évre, hiszen még a kőkorszakban fontos része volt az ember táplálkozásának a különböző rovarok, illetve a lárvái. Ezeket szívesen fogyasztották, ugye, hogy a legközelebb rokonaink is imádják, például klasszikus megfigyelés a csimpánzoknál, amikor a termeszszárakat fűszállal dézsmálják meg, hogy hozzájussanak az illetes termeszekhez. Sőt, a világ legnagyobb részén ma is fontos része az ottani konyháknak a rovartáplálék. Az viszont igaz, hogy ha az európai kultúrkört tekintjük, ma már tényleg nem szerepel a rovar a táplálkozásunkban, viszont akkor fölmerül a kérdés, hogy ha rovarral bajunk van, akkor miért nincs bajunk például a rákokkal, amely egy közeli ízeltlábú csoport, és igazából nincs nagy ellenkezés, vagy éppen veszély elvaló riogatás, hogyha rák táplálkozásról beszélünk, vagy arra gondolunk, sokatnak a kedvence, vagy nekem is. Sőt, hogy ne legyünk magunkkal annyira eltelve, a világ egyik legfurcsább, vagy legbizarabb tápláléka is az európaiakhoz kötődik, ez pedig nem más, mint a múmiapor, amelyet Egyiptomból importáltak nagy mennyiségben, még a 18. században is, hiszen gyógyszerként ették az emberek. De térjünk vissza a rovarokhoz. Abban is van némi igazság, hogy kevésbé megterhelőek a környezetre a rovarfarmok, mint mondjuk a marhatelepek, hiszen nem esznek annyit, nem figják tele metánnal a légkört. Igaz, a tenyésztésükhöz magas sű kell, amiben kicsit egyenlítik a költségeket, de összességében azért kevésbé megterhelőek a természetre. És azt is hozzá kell tenni, hogy egyébként most is eszünk rovarokat, Európában, Magyarországon is, hiszen az általánosan használt E120 nevű piros színezőanyag a bíbortetű kivonatából ered, az E904-es bevonóanyag a csokoládékon, ez pedig egy pajzstetű váladékából származik.
Nyilván nem arról van szó, hogy erőltetni kellene a rovarevést. Csak érdemes egyfajta alternatív proteindus takarmányként elfogadni, és nem szabadna harcot hirdetni se mellette, se ellene. A magyar kultúra nem attól fog romba dőlni, hogy honfiaink és a holleányaink liszkukacot ropogtatnak sör mellé a foci meccs nézése közben, inkább az a káros, ha túl sok pia után jól elverik egymást a gyerek előtt, annak lelki visszafejlődése érdekében. De lássuk magát a terméket. A neve Krupavi Cervici, nem tudom, jól ejtettem-e, barbecue érzesítéssel, 50% protein, ezt így jól ki is emeli. Ez körülbelül mint a proteinporoké, nagyjából olyan a protein tartalma. És csegyártmánya, mint olvasható. Felhívják a figyelmet arra, hogy környezetbarát, mennyire jó az izmoknak, itt jól látható. Ezt hozzá kell tenni, hogy a rovarok izomzata amúgy hasonlít az emlősökéhez, szemben a sima izmokkal rendelkező puhatestűekkel, mint például a kagylók és a tintalak, meg szintén elfogadottak. Jó, nem mindenki szereti, valaki igen, valaki én is szeretem például, de tiltakozás nincs ellenük. A lisztkukac a lisztbogár lárvája, ami egy elég közönséges és kozmopolita faj, mondhatnánk rá azt is, hogy tényleges globalista kártevő, csak ennek megint csak van egy rossz áthallása. Maradjunk annyiban, hogy ez egy olyan bogárfaj, amelynek a tenyésztése viszonylag egyszerű, és a lisztkukac kedvelt takarmánya a kisállattartóknak, mármint az állataiknak, illetve a horgászok is használják csaliként. Na, elértünk ahhoz, hogy megkóstoljuk magát a lisztkukacot. Ki is öntöttem egy kisebb mennyiséget. Íme. Formára abszolút lisztkukac, tehát össze se lehet téveszteni. Hát érezni, nagyon erős fűszeres íze van, azon kívül nem nagyon érzek rajta karakteres ízt. Ezáltal jellemző, hogy a rákoknak sincsen szerintem különösebben íze, inkább az elkészítés módja adja meg, hogy milyen ízvilággal fogunk találkozni, hogy még a csirkemelre is igaz ez. Szóval igazából semmi különös, ropogtatni való, kellemes. Én szerintem sörhöz kifejezetten illik, most azért is köszönültem a torkomat, mert hiányzik hozzá egy kis folyadék. Tehát ez egy sör mellé, vagy aki jobban szeret valami más üdítőt, ahhoz kifejezetten jó, ajánlható. Nem adja azt az ízt, amit azt tényleg nem éreztem, és hogy ez a legjobb a világon, meg az se, hogy undorító, és ezt ki kell kötni, mert föltelmes íze van. De a fűszert lehet érezni elsősorban, illetve az, hogy ropog az ember szájában. Azt viszont hozzá kell tenni, hogy a chipsteknél tényleg egészségesebb, tehát magasabb proteintartalma, és hát azért ez nem tartalmaz annyi káros anyagot, mint a különböző chipsek. Most ennél többet akkor se tudnék erről az ételről mondani, hogyha egy imádkozó sáska hölgy rákcsálna a nyakamat, úgyhogy maradjunk annyiban, hogy pontozzuk le. Én 6-ot mondok 10-ből, ami annyit jelent, hogy egy ehető eledel, bizonyos szituációban még jól is eshet, például sör mellé. Nektek mi a véleményetek? Várom a kommenteket, a konteókat, az antiglobalistákat és a klímavédelem harcosait egyaránt. Csak kövessétek a csatornát.